Kerekesszékben ülve, de ugyanolyan elszántsággal és fürgeséggel adogatja vissza a labdát Sebestyén András az ellenfelének a Fáklya Sport Egyesület által megrendezett integrált asztali teniszkupán. Ez az idei év első rendezvénye, ahol mozgáskorlátozottak és egészséges társaik mérhetik össze pingpong tudásukat. Az integrált versenyek célja, hogy lehetőséget biztosítsanak a mozgássérült és az egészséges asztali teniszezőknek a találkozásra és a megmérettetésre. Ezek meghívásos versenyek, havonta szeretnénk ebből egyet szervezni. Ugye valamikor nagy rendezvényeink is voltak kint a küzdőtéren, ott 80-100 ember részt vett, de az olyan nehezen nem volt már olyan gördülékeny. Ezek ilyen pörgős, gyors versenyek reggel jönnek, 8-kor, fél 9-kor és délután 3-kor nagyjából végzünk. Mindenki játszik 8-10 mérkőzést, azért egy kis kupát, egy kis érmet, egy kis borocskát hazavisznek Szekszárdról. A szekszárdi versenyzőkön túl Pécsről és Budapestről is érkeztek játékosok a kupára. Sebestyén András azt is elmondta, hogy azok, akik ezeken a versenyeken képviseltetik magukat, jobbára gyakorlott pingpongozók. Igazából ők ilyen megyei bajnokságban játszanak, tehát igazából olyan nagyon amatőr szintet nem tudunk fölvállalni, mert mindenki igazából a jó pingpongot szereti, és erősen a mezőny. Tehát hát ők már mind ilyen megyei bajnokság, városi bajnokságban, Baranyai megyeibe játszanak, meg itt Tolna megyébe is. Tehát hogy azért egy színvonalat muszáj tartani, különben nem jönnek el a jó játékosok. Sebestyén András azt is hozzátette, hogy sajnos a városban nincsen asztali tenisz utánpótlás, a fiatalok körében nem számít népszerű sportnak. Inkább a 40-es, 50-es korosztály az, akik szívesen vesznek részt a meghirdetett bajnokságokon, szinte első hívószóra jönnek, hogy egy jót játszanak csapattársaikkal.